Köszönöm szépen, Köllő Killa vagyok, az ELTE doktorandusz hallgatója, Filmmédia és Kultúra Elmélet programon, és a kutatásom témája a magyar filmelőzetesek története, és emiatt néztem meg az elmúlt években az a filmarchívumban megnézhető magyar trélereket. Ezek egy részéről tartok most beszámolót. A címe pedig a legközelebb itt az előadásomnak azért, mert kezdetben mindig így szerepelt, ez a felirat szerepelt a trélerek végén. 248 előzetest láttam, az első időszakokból VHS-en néztem, és a többit 35 mm-ről. A legtöbb az 1980-as évekből maradt fenn, és vannak fontos időszakok, amikből alig, ezért azokról következtetéseket is nehéz levonnunk. A szakirodalom főleg az angol száz trélereket vizsgálva hozott létre korszakokat. Amit használni kezdtem, az Lisa Kernannek a korszakolása, de ez értelemszerűen nem működik a magyar előzetesek esetében, viszont kiindulásként, mankóként használtam. Ő 1950-ig határozza meg a klasszikus korszakot, Magyarországon én 44-ig határoztam meg, mert az időszak egy homogénabb időszak. Fontos, hogy a dátumoknál mindig a filmbemutató dátumát használja az archívum is, és én is, hiszen az az, ami nyomon követhető, a tréler évére csak következtethetünk. Annyi biztos, hogy már a 30-as években léteztek, kezdetben hasonlóan kommunikáltak, mint az amerikai előzetesek. A kezdetben a 30-as évekre mondom, lehet, hogy sokkal korábban is voltak, csak ugye még nem láttam magyar előzetest abból, és a tréler, a forspan és az előzetes jelentés kifejezést használták. Itt a képen jobbra van egy 1934-es sporthírlapból egy cikk, ahogy dicséri a 10 perces Mindent a nőért című film előzetesét, ami azért érdekes, mert vicces, és hogy nem összevágott jelenetekből áll, hanem egy részlet a filmből. És ahhoz, hogy így szemléltetni tudjam, hogy általában hogy néztek ki az akkori trélerek, hoztam néhány hasonlóságot az korszak amerikai trélereivel. Hasonlóan épültek fel abban, hogy megmutatták a szereplőket, színészeket second planban, dialógusos jeleneteket vágtak egymás után, tehát nem össze-vissza vágták, hanem egy jelenet után egy másik. És nagyon változatos volt a tipográfia, amivel megpróbáltak érzelmeket is kifejezni. Például ez a félelem, a veszekedés, a film, amelyre önök vártak, ez a Fény és Árnyék című film előzeteséből van, amit ugye most restaurálva be is mutat a filmmaraton. A tartalmi hasonlóságokból kiemelkedő az az üzenet, ami nagyon sok előzetest áthatott, a bárkivel megtörténhet üzenete. Az a feltételezés állhatott emögett, hogy mindenkihez szólni kell ahhoz, hogy az emberek elmenjenek a moziba, vagyis érdekelje őket a film. Ezeken a képeken például látjuk ugyanazt az üzenetet Fritz Lang T-Boy című filmjének tréleréből. Ugye It Might Happen to Anyone, It Did Happen to Them, és alul pedig Radványi Géza Zárt tárgyalás című filmjének előzeteséből szinte ugyanaz az üzenet, és az, hogy egymás után önnel, magával, veled megjelentek ezek az üzenetek, ez is arra utal, hogy mindenkit meg akartak szólítani ezek a trélerek. Ami még nagyon hasonló volt, hogy a legtöbb zenés jelenetet, meg táncos jelenetet bevágták az előzetesbe folyamat visszatérően, minél többször. Ez egy ilyen differenciálási eszköz volt, amitől az adott film különlegesebbnek tűnt a többinél, és hát a feliratokkal néha egészen elrugaszkodott értelmezéseket adtak a filmről. A magyar trélerekben kiemelkedően fontos üzenet volt még, hogy az adott film, ami iránt próbálja felkelteni az érdeklődést, az a művészet, és mindenképp tartalmas időtöltésre számíthat a néző. Azt, hogy mit ért művészet alatt, azt persze nem tudjuk, meg nincs sehol definiálva, de az biztos, hogy a készítők azt feltételezték, hogy az emberek, akikhez szólni akarnak, azoknak érték lesz ez az üzenet, és talán pozícionálni is akarták egy kicsit a médiumot. Szintén fontos és kulturálisan nagyon mélyen beágyazott dolognak tűnik az, hogy az alkotókat is feltüntették az előzetesek nagyobb részén. Az író, a rendező és a zeneszerző szinte mindig szerepelt a színészeken kívül,
ami nagy különbség az angol száz trélerekhez képest, és az 50-es évek közepétől az operatőr is felkerült, és 80-as évek végéig biztosan nem került le. A másik érdekesség, amit már az elején is mondtam, hogy a legközelebb itt felirat minden tréler végén ott volt, tehát így lokálisan kommunikáltak, feltételezve azt, hogy ugyanoda mennek az emberek vissza moziba. A következő az átmeneti korszak Lisa Kernan meghatározásában. Na, innentől kezdve már egyáltalán nem lehet használni ugye, az ő korszakolását, hiszen Magyarországon más irányt vesz a trélerek fejlődése, és valójában nem is ér véget az átmeneti korszak 1975-ben, mert egyszerűen nem jelenik meg a blockbuster marketing itt. Ettől függetlenül az 1948-89-ig tartó korszak egyáltalán nem homogén, látványos változások vannak benne, és összességében áthatja a kísérletezés és az igyekezet arra vonatkozóan, hogy leváljon a korábbi tréler sémákról. Ezt 4 részre osztottam ezt a korszakot, az utolsóról most nem fogok beszélni, mert nem fér bele az időbe, és nem is dolgoztam még annyira fel, hogy beszélni tudjak hosszan róla. Az első korszak a 48-53-ig tartó korszak. 44 és 48 között nem maradt fent előzetes, tehát így nem létezik. Ez a korszak a szocialista realizmus korszaka, alig maradt fent tréler ebből, tehát így azt hiszem, hogy kb. 10%-a, hiszen az állami áruháznak kevesebb, mint a fele. A Valahol Európában trélerén ott van, hogy ismét a magyar közönség elé kerül, tehát biztosan, hogy nem a premierre készült trélerről van szó. Ami érdekes ebben a korszakban, és a kutatás jellegét is illusztrálja, az a Mágnás Miska előzetese, amiből 2 van, egyik több mint 6 perces, a másik egy 3 perces, és valószínűleg a hosszú az, ami az eredeti bemutatóra készült tréler. Ez egyáltalán nem egy szofisztikált tréler, egymás után vágja az operett, zenés és operett jeleneteket. Ez az érdekesség, hogy ez minden idők legnézettebb magyar filmjének eredeti előzetesét megnézve azt feltételezhetjük, hogy a közönség azt gondolta a készítő a közönségről, hogy csak emiatt a zenés részek miatt, a híres operett miatt fog bemenni a néző a moziba, vagy amiatt fogja érdekelni a film. Lehet, hogy igaza volt a hatásmechanizmusát, azt nem tudjuk. A másik még egy nagyon progresszív, a 2 perces tréler, nagyon érdekes, nagyon progresszív, nagyon gyorsan vágott, sőt annyira, hogy az a feltételezésem, hogy az inkább egy 60-as évek végi, 70-es évek elejé újra bemutatóra készülhetett, mert annyira nem tartott ott a tréler készítés, mint ahogy azt kinéz. A következő időszak az új hullám és az új hullám előzményének időszaka, itt már több mint 20%-a felmaradt trélerek száma. Időben előhaladva egyre bátrabb kísérletezések jellemzik a korszakot, de mindig egy picit le vannak maradva a filmektől, és elég látványos olykor, hogy a trélerek nem tudnak lépést tartani azzal, hogy kezdenek megváltozni a filmek. Például itt egy kép a Hannibal tanár úr tréleréből, ami zömében olyan jeleneteket vág össze, ami alapján egy kicsit bugyuta vígjátéknak mutatja. De ettől függetlenül egyre gyakoribb és egyre érdekesebb új megoldások születnek, ami jellemző, hogy eltűnnek a feliratok, mert teljesen a színészeken és az alkotókon kívül a cím, a jön és a legújabb magyar film feliratok szerepelnek csak a trélereken. És hát egy kicsit feszültség jellemzi ezt a korszakot, hogy újítsanak, vagy a hagyományos sémáknál maradjanak. Egy érdekes felfedezés volt, a megújulási kísérletezések eredményeként tűnt fel, hogy a trélerek felelőse a rendezőasszisztens lehet. Például a Gázolás, a Szakadék és az Éjfélkor trélere nagyon-nagyon hasonló volt, már ilyen alkotói kézjegynek tűnt, és akkor
akkor gondoltam, hogy mivel közös volt a rendezőasszisztens, Bánk László, talán ő lehetett akkor itt ez a közös pont. Ezt nem tudom, mert ezt nem igazolta vissza, vagy ezt nem tudom bizonyítani, de az több helyről visszaigazolták, hogy valóban a rendezőasszisztens felelt a trélerek elkészültért, benne volt a szerződésében, és a vágóval vagy a vágóasszisztenssel vágta össze, és a stúdióvezetőnek kellett jóváhagynia, és gyakorlatban inkább azért a rendező tette ezt a jóváhagyást. Ez az 1968-tól 72-ig tartó időszakot nevezem én kvázi a thrillerek új hullámának Magyarországon. Nem sok előzetes maradt fent ebből a korszakból se, csak 15%-a bemutatott trélereknek. Ettől függetlenül nagyon látványos a korszakban az a gondolkodás, hogy a trélerekben bármit szabad, sokféleképpen hozzá lehet nyúlni. Bátrak, kísérletezőek, mások ezek az előzetesek. A gondolkodás megváltozásának egyik jele például, hogy ez a 1968-as újsághirdetés, ami azért küldi moziba a nézőt, hogy nézzék meg a trélert, mert abban van egy rejtvény, és játszanak. Tehát nem a filmért küld moziba a hirdetés, hanem a hirdetésért küld moziba. Még az is egy érdekes adalék, hogy ekkor van az új gazdasági mechanizmus korszaka Magyarországon, amitől ugye az egész marketing szabadabb lesz, ekkor a marketing intézményesülése ekkor indul el. Nem gondolom, hogy emiatt van, de nyilván ez is hozzájárul ahhoz, hogy megváltozik a gondolkodás a filmpromócióról. Ebben a korszakban nagyon sok tréler van, ami feszegeti azt, hogy mi a célja hatékonyságának az előzetesnek. És én ebből a korszakból szeretnék megmutatni egy előzetest. Igen, még egy fontos adalék, hogy nagyon érdekes, hogy az amerikai trélereknél is itt van a legkísérletezőbb, legszabadabb korszak, teljesen más intézményi háttér miatt, de ekkor a legérdekesebbek. Szóval a következő, ebből az időszakból szeretnék megmutatni egy trélert. Ez a Sípoló macskakő előzetese, ami egyáltalán nem jellegzetes előzetes, tehát illusztrálni nem nagyon fogom vele az előadást, amit itt mondtam, de meg tudom mutatni, hogy melyik volt az a formai határ, ameddig elmentek a korszakban. Egyrészt nincs egy darab képkocka sem a végleges filmből. A filmben szereplő diákok kapták meg a filmforgatás során azt a feladatot, hogy forgassanak külön trélert a filmhez. A munka nem ment, ezért Gazdag Gyula rendező azt a feladatot adta nekik, hogy akkor készítsék el a filmezés paródiáját. Ezzel együtt a tréler már létével is olyan kérdéseket vett fel, ami a korszakban másképpen, de több előzetesben is megjelent. Az, hogy a film képkockájából, de a film történetéből semmit sem árul el. Valószínűleg a spoiler kérdés már létezett ekkoriban, mert több előzetest is felvetette, hogy a filmélménynek a rovására mehet, hogyha az előzetes túl sokat megmutat, vagy ha egyáltalán bármit megmutat. Ez az előzetes is a korszakban több hasonló trélerrel együtt egyre videóklipszerűbb, és például az amerikai trélerek bőven nem használják úgy a zenét még, mint a magyar előzetesek ekkoriban. És az a feltételezés is nagyon erős ekkoriban, hogy a nézőket érdekli a filmkészítés. Ekkoriban mutatnak verkfotókat, verkjeleneteket az előzetesekben. És ez a téma itt különösen érdekes, hiszen a szereplő diákok, akik készítették ezt a trélert, kicsit a külső szemlélést mutatja, hogy milyennek látják a filmkészítést. Szöveg a néma filmben, fekete csönd az égen, szünet az élvelésben, valahol ez vagyok én. Szeretem kis kanálban, gyerek a tiszta ágyban, A sípoló macskakő. valahol ez vagyok én. Tudod én, te kislány, mire várok én? Mire várok én, ha jössz velém?
Sípoló macskakő. Mire várok én? Mire várok én, ha jössz felém? Szünet az élvezésben, mire várok én, ha jössz felém? Te kislány, mire várok én? Mire várok én, ha jössz felém? Véget csapó! Köszönöm.